van benne tulajdon a Felsőfakonyi önkormányzatnak itt egy erdő, és az Innácsi önkormányzatnak egy olyan erdő, amit azért telepítettek véderdőnek, hogy a buckát, ami egy ilyen homokbucka, felső homokhátságon vagyunk, ne vigye el a szél, mert ugye rengeteg panasz volt, hogy viszi a port az északi Budapestről fújó szél. Sok szeretettel köszöntök mindenkit legújabb videónkban, ahol egy újabb abszurd eset után indultunk el, hiszen itt vagyunk Innács és Ócsa között Pest vármegyében, ahol éppen egy óriási naperőművet építenek, egy hatalmas napelem parkot, és hát mi annak fogunk most az nyomába eredni, hogy egészen pontosan hány életet tesznek ezzel tönkre, hogy a helyben lakókat, a helyben gazdálkodókat hogyan próbálják meg valahogy a part szélre tolni, hogyan próbálják meg semmibe venni az ő akaratukat, hogyan próbálják meg az ő tulajdonjogukat egész egyszerűen nem elismerni, hiszen itt olyan dolgok történtek, amik hátborzongatóak és bicskanyitogatóak, de ne én beszéljek, beszéljenek a képek és beszéljen a felvétel. Most járunk, ez gyakorlatilag a béke szigete, ha jobban körülnézünk, egy életmunkája, és erre telepedett rá egy több mint 100 hektáros napelempark, de ha jók az információk, akkor inkább közel 200 hektáros ez a napelempark. Egészen elképesztő, U betűbe körbeöleli ezt a tanyát, és gyakorlatilag pont elveszi azt a varázsát, amiért annak idején ide telepedtek le, akik jelenleg is itt élnek. Jó magam, szintén gazda ember vagyok, a magyar földet a legnagyobb kincsnek tartom, és kifejezetten ellenzem azt, amikor magyar termőföldet más célra használnak, főleg azért, mert nem indokolná semmi, hogy zöldmezős beruházások keletkeznek ma Magyarországon, hiszen rengeteg barnamezős beruházás is keletkezhetne. Én azt gondolom, hogy Magyarország gazdaságát azt a mezőgazdaságra kéne alapozni és építeni, éppen ezért a földjeinket kiváltképp meg kéne becsülni, de nézzük meg, hogy a Fidesz a gazdasági növekedés jegyében hogyan becsüli még ezeket a földeket, és a mezőgazdaság helyett az erdő, vagy az erdőgazdálkodás, vagy az állattenyésztés helyett egészen pontosan miben gondolkodik. Itt láthatjuk, hogy 175 hektár napelempark terül el gyakorlatilag megszakítatlanul úgy, hogy 90 hektár erdőt vágtak csak ki azért, hogy ez itt megvalósulhasson, és ez itt létrejöhessen. Ami egészen abszurd, hiszen láthatjuk a talaj szerkezetén is, hogy ez egy igen homokos talaj, ez gyakorlatilag talajvédelmi okokból lett ez az erdő ide telepítve annak idején, de most a gazdasági növekedés miatt azért, hogy itt napelempark létesülhessen, felülírták ezeket a szabályokat, és talra vágtak 90 hektár erdőt. Jól láthatjuk, hogy nem csak egy 4 hektáros tanyára telepedett rá ez a 175 hektáros napelempark, hanem más gazdálkodók életét is teljesen felforgatta és tönkretette. El fogunk látogatni most olyan juhászokhoz, olyan lótartókhoz, illetve zöldség és gyümölcs termelőkhöz, akik egész egyszerűen az eddigi tevékenységeiket nem tudják folytatni, hiszen azáltal, hogy ez a napelempark ide épült, ellehetetlenülnek és nem fognak tudni normális feltételek mellett gazdálkodni. Egészen hihetetlen, hogy a magyar állam ahhoz asszisztál, hogy a magyar emberek helyett, akik még szeretnének a földdel dolgozni, inkább kínaiaknak játsszák át a földet, és nem termelés fog rajta folyni, hanem egy napelempark fog rajta épülni, amiből a magyar társadalomnak, a magyar államnak nem sok haszna lesz. Nem csak szemmel látható, de szinte kézzel fogható távolságból tudjuk megmutatni azt, hogy mit élhetett át ez a család, hiszen a tanyájuk kerítésétől pár 10 méterre, 10-20 méterre található az a telep, ahonnan gyakorlatilag építették ezt a napelemparkot. És hát gondolja el mindenki, hogy 175 hektár napelemparknak micsoda építési zaja zöreje lehet, akkor, amikor 3 hónapon keresztül szombat-vasárnap is működtek a cölöpverőgépek, egész egyszerűen élhetetlenné téve itt a környéket, teljesen felforgatták a mindennapjaikat.
úgy látszik, hogy ez a magyar jövő a Fidesz kormány szerint. Mi viszont nagyon nem ilyen jövőt képzelünk el, és ezeket a videókat azért forgatjuk, hogy minél több ember láthassa azt, hogy egész egyszerűen mi folyik ebbe az országba, hiszen nagyon sokan addig, amíg nem a saját bőrükön érzik és tapasztalják ezeket a galád dolgokat, addig nem hiszik el. Tehát mi megpróbálunk bepillantást engedni abban, hogy milyen az, amikor az embernek teljesen fenekestül felforgatják az életét. Nemrég egy sajtótájékoztatómon azt mondtam, hogy egész egyszerűen úgy tűnik, mintha Magyarországon mi gyarmati sorba lennénk taszítva, hiszen láthatjuk, hogy a magyar állam teremti meg úgy a jogszabályi környezetet, hogy ez mindenképpen a külföldi multinacionális cégeknek lejtsen. És hát láthatjuk, hogy mögöttem itt egy birkanyáj alól húzták ki a területet, ráadásul egy olyan területet, amihez az önkormányzat határozatlan ideig adott legeltetési engedélyt. Most ez a 130 hektár már nem a birkák legeltetésére van használva, hanem napelem parkként, ami már természetesen nem egy magyar gazdának a boldogulását segíti elő, hanem egy kínai üzletemberét. Láthattuk, hogy egy gyakorlatilag városból kiköltözött házaspárnak tették tönkre az életét, a tanyájukat teljesen elértéktelenítették, az eddigi megszokott életüket azt pedig ellehetetlenítették. Most egy juhásznál voltunk, megnéztük, hogy ennek a gazdának gyakorlatilag milyen érdeksérelme következett ennek a napelemparknak az építésének a következtében. Most pedig elmegyünk egy olyan lovardába, ami rekreációs célú terület, egy olyan lovarda, ahol több mint 100 ló dolgoznak, és amely Magyarország utóbbi éveiben megrendezett lovasversenyek a nagy részéről kupával tért haza. Úgy látszik, hogy ebbe az országban ez sem jelent semmit. Megnézzük, hogy egy ilyen lovarda életét hogyan lehet tönkretenni, hiszen ha jól tudom, akkor a területeteknek közel a felét azt gyakorlatilag most nem ti használjátok, hanem egész egyszerűen ez a beruházó cég. Így van? Így van. Ti, akik itt gazdálkodtok, itt éltek, megpróbáltátok elérni, hogy ezt földkábelen keresztül vezessék el. Mi volt az indok, hogy végül is nem ez történt? Az önkormányzat szerint az indok az volt, hogy nem kereste meg őket a beruházó. Ők úgy hiszik, hogy megállapodtak a földkábelben. Volt egy földkábel nyomvonalbejárás. Erről dokumentáció is van. A kivitelezők szerint az indok pedig az volt, hogy ez sokkal magasabb költséget jelentett volna, mert plusz 5 oszlopot igényelt volna. Hát és plusz 5 oszlop, 9,6 kilométeren. Hát most ez teljesen logikátlan, mennyire látjuk, hogy a földeknek a közepén vezetik el ezt a légkábelt, holott itt az utat is fel lehetett volna ásni, és itt is el lehetett volna ez a földkábel levezetni ezt az energiát. Tehát akkor 5 oszlop volt az akadálya annak, hogy igen, ha jól tudjuk, akkor ezt mondták, igen. Jó napot kívánok, Dócs Dávid országgyűlési képviselő vagyok, és itt egy terepbejáráson vagyunk. Érdeklődni szeretnék, hogy egészen pontosan, ha jól tudom, akkor hogy most őriz itt valamit. Igen. A beruházónak megkérdezhetem, hogy egészen pontosan mi az, amit itt őriznek? Hogy ne szedjék le ezt az átmenő kerítést. Ennyi. Eljöttünk akkor ide a lovardába, és megnézzük itt a házigazdánkkal, hogy egészen pontosan az ő életük az hogyan bojdult meg itt ennek a napelem parknak, és a onnan elvezetett kábel sornak, légkábelnek az építésének a mizériája kapcsán. Hát mi történt itt ennek, vagy mióta pokol az életetek, mióta forgatták fel teljesen? Körülbelül 4 éve kezdődött ez az egész mizéria, amikor is tudomást szereztünk arról, hogy ez lesz. Fogalmunk sem volt, hogy akkor még, hogy ez mivel jár. Többször levelezést folytattunk, kértük, hogy élhető körülményeket szeretnénk. Vigyék el az út szélére ezt az egész beruházást, vezessék el ott a kábelt, és lehetőleg földkábelbe. Egy darabig úgy is nézett ki, hogy ennek az önkormányzat azt fogja mondani, hogy segít nekünk, és földkábelbe fogják vinni, de valamiért állnak az oszlopok, és már két vezeték rajta van.
és ez mind október 3-án erőszakkal történt. Én az építtetővel, az ügyvédjével leveleztem. Ennek ellenére, hogy szeretném a lovakat biztonságát biztosítani, egy ló már meghalt az ő építkezésük következtében. És szeretném a lovak életét biztosítani azáltal, hogy beszéljük meg, hogy mik a munkafolyamatok, mikor lesznek ezek a munkafolyamatok, és hogy tudjuk a területet biztonságosá tenni a lovak számára, amíg ők munkát végeznek. Említetted, hogy rengeteg öncélú dolog is történt itt az építkezés folyamán. Mutattad, hogy a területedet azt gyakorlatilag ketté vágták, ezzel leszűkítve a lovaknak az életterét. Ezt mivel magyarázták, hogy ezt hogyan hajtották végre egyáltalán? Nem magyarázzák. Kivágták a kerítést két oldalon, olyan 15 méteren, szabadon mentek a lovak. Száz szerencse, hogy nem az M5-ös autópálya irányába, ami itt van, nem tudom, pár száz méterre, hanem ott a földekre mentek át a lovak. Tehát szétengedték a lovakat. Szétengedték a lovakat. Nem volt áramon, mert nem szóltak, hogy lekapcsolják az áramrendszert. A villanypásztorok nem működtek, sajnos a ló olyan állat, hogy ezt egyből érzi, és ki is használta persze. Összement a két ménes, itt a Vemhes kancár külön voltak, azóta nem tudjuk őket kirakni, mert féltjük őket, ők még sérülékenyebbek, úgyhogy összeengedtük inkább a legelőket, ha már így összement a két ménes, és kivettük azokat az egyedeket, amikre különösen még jobban kell vigyázni. Ennek ellenére az építkezésük során lesérült egy ló, ami most is a boxban. Jövő héten ment volna Ócsa és az Ekün a színeiben a szuperdöntőn, így nem tud részt venni a szuperdöntőn. Egész évben erre készültünk a gyerekek, hogy azzal a lóval versenyezzenek. A ló ott elsérülten a boxba. És ennek ellenére akkor, hogy ti elég távolságra vagytok ettől a napelemparktól, gyakorlatilag a vezeték építések körüli mizériák elszenvedőiként sem sokkal jobb a helyzet itt sem. Hát egyáltalán szóval, nem. Szóval nem is vesz körbe ez a napelempark, de a vezeték nyomvonal az azért megkeserítette az életet. Teljesen. Ráadásul úgy kivágták a hatalmas fákat több 10 méter hosszan, hogy bedöntötték a lovak közé, ment a láncfűrész, folyamatosan ment a lukfúró, amikor kerítettek rá. Még csak arra se vették a fáradtságot, hogy egy mobilkerítéssel odahúzzanak, hogy te ló, ne menjél oda, nehogy belelépjél. Ha belelépett volna abba 80 centis vagy akárhány centis lukba, akkor biztos, hogy eltörik a lába. Az ajtól megijedtek, megrémültek. Itt éltek, akik itt gazdálkodtok, gyakorlatilag semmibe vettek az építkezés. Teljes egészében semmibe vesznek. Eleve a 12. kerület az, aki kiadta az engedélyt, többször jeleztük ezt, hogy úgy adjanak ki engedélyt, hogy megteremtik a biztonságos létnek a funkcióit, minden figyelmen kívül volt hagyva. Egyetlen levelemre nem jött a mai napig válasz, és ezt bizonyítani tudom, mert rengeteg levelezés folyt velük. Sajnálatos dolog, de utána fogunk járni, hogy egészen pontosan kinek az érdekében áll ez a beruházás, kinek olyan nagyon fontos, hogy itt emberi életeken, birtokokon és minden átvezetik ezt a nagy feszültségű kábelt, és hát tovább nézzük azt, hogy milyen rejtélyes dolgok történtek itt. Hogyha jól tudom az információk szerint, akkor voltak itt atrocitás is, ért megvertek talán, és ellöktek, erről mit tudunk? Megvernik ténylegesen nem verték, mert a nyakánál fogva kihúzták a saját földjéből. Ez úgy és hölgyet, hogyha hölgyet, jól tudom. Hölgyet, és ott volt az idős édesanyja, az édesapja és a férje. A férjét tavaly szívüdétvel ütötték meg. A kukoricába szétválasztották a biztonsági, hát nem tudjuk, hogy biztonsági szolgálata, de ők azt mondják, mert soha nem igazolták magukat, tehát nem tudjuk. Ketté választották a családot a Vita hevével, és hát a hölgy az ugye a kukoricából nem látszódott ki, csak a nagy vitatkozás hallatszott, és igazából, hát ezt nem tudom, mert én nem voltam ott, de 4-5 ilyen biztonsági ember elkezdett ulapodni vele, miközben ő a saját földjét védte. És csak annyit kért, hogy várják meg a rendőri intézkedést, és hagyják el addig a területet. Ezt nem tették meg. Körülnéztünk, hogy gyakorlatilag a jó magyar földön 175 hektáron hogyan építenek egy napelem parkot. Ti vagytok az elszenvedő igazán, hiszen azokat is súlyosan érinti, akiket ugye a nyomvonal miatt vegzálnak, az ott folyó építkezés miatt vegzálnak, hiszen nem abban a nyomvonalban építkeznek csak, ahol építkezhetnének, hanem sajnos tapossák mindenki földjét, ellehetetlenítik őket, és az egész
életüket, azt ótágasul fordították fel, de hát ti ezzel a kis bűbáj birtokkal, ez a közel 4 hektárral, hogyha jól tudom, igen, ti itt el szeretetek volna vonulni a világ elől, és szeretetek volna gazdálkodni, emberhez méltó életet élni, és most azt mutasd be nekünk, kérlek, és azt mondd el, amit mi itt a képekben próbálunk szemléltetni, de én azt gondolom, hogy a te keserű szavait fogják igazán szemléltetni a nézőknek, hogy hogyan változott meg az életetek, mennyire borult fel az eddigi megszokott rend, hiszen titeket most teljesen körbe kerítettek egy 175 hektáros napelemparkkal. Így van. Hát teljesen megváltozott az életünk, és nem feltétlen, természetesen a naperőmű is zavaró, illetve az, hogy a körülöttünk lévő 70 hektár erdőt kitermelték, és most már erdő 90 helyett... 90-et mondott itt előbb. Összesen 90 hektár 90 erdőt hektár érint, de ami közvetlenül a mi környezetünkben volt, az, összes, az egy egybefüggő 70 hektáros erdőterület. A naperőműnek van egy fölsőbb része, ott egy 20-valahány hektáros erdő is kitermelésre került, és így jön össze a több mint 94 hektár, azt hiszem összesen, amit érint a kitermelés. Minket közvetlenül a 70 hektár érint. Hát itt gyakorlatilag a vadállatoktól, az erdei madaraktól elkezdve minden körbevet minket. Most már ugye láthatjuk, nem tudom, hogy... Pusztaság és sivárság. Igen, így van, a fekete tenger. És ami még egy fájó pont, hogy ezen a 155 hektárnyi beruházáson nem találtak más helyet a depóhely kialakítására, mint a mi ingatlanunkkal, mi házunk, közvetlenül a házunkkal szemben, tehát nem is a 4 hektáros birtokunkkal szemben, hanem a közvetlenül a házunkkal szemben. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a beruházás, tehát amikor a panelokat, a tartószerkezeteket, a beruházáshoz, az építkezéshez szükséges anyagokat hordták, akkor itt napi 30 kamion fordult meg, rakodógépekkel. Mivel indokolták, vagy milyen hatóságos tudtatok fordulni? A depóhelyet nem tudtuk. Az építkezést 2018 decemberébe, amikor a környezetvédelmi hatástanulmányt elkészítették, és elindították a környezetvédelmi engedélyeztetési eljárást, akkor szembesültünk azzal, hogy hatástanulmányból szembesültünk gyakorlatilag azzal, hogy itt 155 hektáron egy naperőmű fog minket 3 oldalról körbe venni. A depóhelyről egészen 2023. Milyen januárig... Milyen besorolású a ti ingatlanatok? Kivett terület? Majorság, tanya? Kivett terület, illetve erdő. Közösségépület és udvar? Így van, gazdasági épület és udvar, illetve erdő besorolású. Igen. És ez a helyépítési szabályzatot, vagy rendezési tervet nem érintette, hogy a ti közvetlen közeletetben gyakorlatilag egy ilyen depóhelyet létesítettek? Ezt a mai napig nem tudjuk, mert a depóhelyről semmiféle információnk nincsen. Azt tudom, hogy a naperőművet hozzáillesztették, vagyis a naperőműhöz illesztették hozzá a helyi építési szabályzatot, illetve a településrendezési tervet. Tehát a gombhoz varták a kabátot. Így van, így van. Értem. És ezt így jeleztétek mondjuk az önkormányzatnál? Természetesen. Település polgármesterének, jegyzőjének? Nem történt semmilyen lépés? Nem. A ti érdeketekben legalábbis nem, akkor. Nem. Polgármester úrtól annyit kaptunk biztatásul, hogy az érintett pár családnak fel kell áldozni a magát inárcsér. Tehát ez volt az ő vigasztaló mondata. Igen, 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 ezt az önkormányzatban egy fórumon mondta el. Tehát akkor ti gyakorlatilag a Feláldozhatók című filmhez hasonlóan feláldozhatóak vagytok, és az a gyönyörű kis millió, az a gyönyörű kis élettér, amit kialakítottatok, akkor az úgy látszik, hogy innentől kezdve feláldozható, és ti semmilyen kártalanítást nem fogtok kapni. Ti innentől kezdve arra kényszerültök, hogy elviseljétek azt, hogy itt éveket dolgoztak a szomszédságotokba, a közvetlen közeletekbe, illetve el kell viselnetek azt, hogy egy napelem tenger kellős közepére vagytok egy lakatlan szigetre száműzve ezek szerint. Ez gyakorlatilag igen, ez a valóság, ez így néz ki. Hát ebből a videóból azért sok érdekes dolog kiderülhet számunkra, talán a legérdekesebb az, hogy megint nem a magyar emberek érdeke az, ami érvényesül, hanem a kínai befektetői, megint nem arra használják a magyar termőföldet, amire való, és ebben az sem zavarja meg őket, hogy hány magyar emberen és hány magyar családon kell átgázolni, hiszen láthattuk, hogy a napelem parkból vezető légvezeték az gyakorlatilag az építése
folyamán hány birtokot vágott ketté. Volt olyan juhászat, amit tönkretett, van olyan lovarda, amit tönkretett, illetve hát láthatunk olyan zöldségtermelőket, akiknek a területén randalíroznak, holott ugye, ha jól tudom, akkor egy nagyon szűk sáv, egy szűk nyomvonal van megszabva nekik, amin dolgozhatnak. Én azt gondolom, hogy ebben az országban most már azért egyre több embernek szembetűnőbb, hogy erőből próbálnak meg lenyomni dolgokat az emberek torkán. Itt nincsen konstruktív párbeszéd, itt egész egyszerűen eldönt egy pár ember valamit, és utána annak kell lenni, és mindent a gazdasági növekedéssel indokolnak, mintha nekünk, mintha nektek erre szükségetek lett volna. Én azt gondolom, hogy ez nem a ti érdeketek, ez nem a környéken élő emberek, nem a környéken élő gazdálkodók érdeke volt, hanem egy megint csak egy szűk gazdasági réteg érdeke volt. Olyan emberek érdeke, akiket megkentek, akiket megvettek, illetve akik ebből a projektből profitálni fognak. Mi az Ágmozgalom annyit tud elmondani, hogy mi egész egyszerűen ehhez nem tudunk asszisztálni, mi egy teljesen más jövőképet képzeltünk el Magyarország számára, és nem csak ilyen videókkal, hanem minden eszközzel azon leszünk, hogy ez egyszer és mindenkorra befejeződjön, hiszen nem lehet a magyar embereket a saját hazájukban üldözni. Egészen döbbenetes, hogy mennyien hagyják el az országot pontosan az ilyen állapotok miatt. Már nem is csak azt jelölik meg fő okként, hogy kevesebbet lehet keresni Nyugat-Európában, hanem bizony a közállapotokra hivatkoznak, arra hivatkoznak, hogy a magyar emberek ellen úgy érzik, hogy dolgozik a saját államháztartásuk, a saját államuk, a saját államszerkezetük, ami egészen elképesztő. Reméljük, hogy meg fogjuk élni minél előbb azt, hogy a Mi Hazánk mozgalom kormányozzon, akkor biztos, hogy ezeknek a történeteknek pontot teszünk a végére.